Az előbb elhangzott nyugdíjas himnusszal vette kezdetét az idei, már-már sokadik alkalommal megrendezésre kerülő Dászent Miklósi nyugdíjas találkozó. A regionálisnak számító eseményre több mint 300 idős ember lett meghívva. A házigazda Dászent Miklósi Nyugdíjas Klub mellett részt vett Albert Irsa, Davasszőlők, Hernád, Inárcs, Ócsa, Örkény, Pusztavacs, valamint 2 pilisi nyugdíjas klub, illetve a helyőrség nyugdíjas klub tagjai. A rendezők biztató itallal, valamint elemózsiával kínálták a vendégeket, akiknek kellett is az energia, hiszen fel kellett készülniük saját produkcióikra. A rendezvényt a főszervező nyitotta meg beszédével. Reméljük, hogy a közelség és az együtt töltött mai nap megerősíti kapcsolatunkat, és rendszeresen találkozunk, hiszen közel vagyunk, egy térségben élünk, még ha nem is egy járásban. Ezt követően a helyi általános iskola tanulói kedveskedtek egy zenés műsorral. És költözzék békesség a szívembe, csituljanak háborgásaim, csillapodjanak haragvásaim. Adj a világban békességet, Uram, hogy élni tudjunk, hogy tudjunk élni rettegés, félelem, marakodás nélkül. Úgy alszom el, legyen függöny mögött a világ, érints meg még egyszer lassan, érzékenyen, és kívánj jó éjszakát. Ezután a klubokon volt a sor, hogy előadják a saját produkciójukat. A műsorok érdekesek voltak, szórakoztatóak, szerteágazóak. Hallhattunk közös nótázást, éneklést. Isten légy
Hallhattunk ismert és saját verset is. Az éjjeli gyakorlatot, és becsukhatjátok már ma őt, kap 3 éjjel és napot. Csukják az irodába őt, de hagyják nyitva az ablakot. Kedves klubos csajok, sok jóra ne számítsatok. Jó pasi, itt már nem akad. Itt nincs is bennük akarat. Így esténként, ha lefekszünk, a pókhálónkkal vetekszünk. Néhány énekes szólóban is megcsillogtatta tudását. Töltsék az csak reggel este a laborban, mert én galvanizálni is úgy szeretek, ha a poharamba egy kis bort önthetek. De egy legény lesz a kisztocs, immár magának szalasztó. De egy legény lesz a kisztocs, immár magának marasztó. Ez a hely, ahol élsz, virágnak világa, az égig élő fának, ha nem nő újra ága. Azonban ének mellett táncot is láthattak a nézők. Miután a produkciók lementek, jöhetett a jól megérdemelt ebéd, melyet nagy mulatozás követett. Sok ilyen szép, az állás nem csak a
the